Rejtélyes nyomok. Gábor Emese és Balázs Réka meséje. A magyarázó szöveget Frekot Erika és Balázs Réka írta. Első fejezet. Hová tűnt Kondor? Már épp felkelt a nap, és a pirkadat vörösre festette az eget. Nem olyan vörös volt a színe, mint alkonyatkor, hanem frissebb, rózsásabb, mintha a dér csípte volna meg. A pusztaszeri tanyasor mögött csak egy gémeskút látszott, s a gémeskút irányában kivehető volt, ahogy egy szabályosan repülő vadlúd csapat épp fölemelkedett a tóról. Szabadon és magabiztosan repültek, hangjuk messziről szólt, mintha mind tudták volna, pontosan merre akarnak szállni. Az udvarban kakas kukorékolt, az énekesmadarak ricsajozva vetették magukat az etetőben elhelyezett napraforgó magra, a rackák izgatottan topogtak, mert a hideg éjszaka után éhesebbek voltak az illatos szénára, mint más reggeleken. Csak egy valaki hiányzott. Kondor! Kondor! Kiabált Panka, de ezúttal nem érkezett válasz. Nem futott hozzá a göndörszőrű pulikölyök, és nem vakkantott, mint minden más reggelen. Hol vagy, kiskutyám? Merre csavarogsz? Ismételgette kissé elnyújtott, sírásba hajló hangon a 11 éves piros-pozsgás arcú kislány. Szia, Panka! Kondort keresed? Fékezett nagyot bicikliével Soma a ház előtt. A környező utcákon kerekeztem, de nem találtam sehol, folytatta lihegve a borzas hajú kisfiú. Sapkája teljesen hátracsúszott, alóla kikandikáltak dércsípte vörös fülei. Sája hosszan utána lógott, vastag, bélelt nadrágot és recés talpú bakancsot viselt. Nagyon hideg van, tette hozzá. És valóban, ahogy beszélt, a felkelő nap sugarai átvilágították párás lehelletét. Meg kell keresnünk, kölyök még, félek, hogy eltévedt, és nem talál haza egyedül, folytatta. Beszaladok a nagymamához a pórázért, mondta Panka, majd gyors léptekkel elindult a ház felé. Léptei nyomán a fagyott, deres föld szinte kopogott. Bár a pórázt csak nagyon ritkán használták, mert a kispuli nagyon okos, szófogadó jószág volt, de azért tartottak otthon egyet. Pár percen belül Panka már csatlakozott is Somához, hátán kisméretű hátizsák, benne póráz, termosz és néhány szendvics, amit a nagymama készített. No meg az a pár szem pogácsa, amit életében először egyedül ő maga gyúrt, és még a születésnapi zsúrjáról maradt. A pogácsákat egy igazi búbos kemencében sütötte, amit a nagyapja rakott valamikor réges-rég. Mindketten felvették a sapkájukat, sálat tettek a szájuk elé, összehúzták a kabátjukon a cipzárakat, felpattantak a bicikliükre, és szélsebesen tekerni kezdtek egymás mellett. Szerinted merre menjünk? Kérdezte Soma tekerés közben. Most kérded, amikor már elindultunk? Zsörtölődött a kislány. Emlékszel, amikor a földvárban a kincset kerestük, és az elágazásnál nem tudtuk, melyik lépcsőn induljunk le a föld mélyébe? Keve azt mondta, ilyenkor mindig hallgassunk az ösztöneinkre, és ne gondolkodjunk. Hát pont így indultunk el most mi is, magyarázta Panka. Hirtelen, gondolkodás nélkül, kelet felé. Ez igaz, de erre dűlő utak lesznek, és a homokon nehéz tekerni, ráncolta homlokát a kisfiú. Nem nehéz, hisz fagyott, bátorította uditársa, miközben 2 huncut gödröcske jelent meg az arcán. Ahogy Soma rápillantott, hirtelen különös melegség járta át. Viszont a lábnyomok jobban látszanak a deres földön, mint az aszfalton, érvelt Panka. Emlékszel, amikor nagyapa átadta Kondort a tanyán? Belefért egy piaci kosárba. Abból húzta ki. Akkor még egész picike volt a tappancsa. Most meg rendes, megtermett pulilába van már. Bár azt nem tudom, hogyan fogjuk felismerni, hogy melyik az ő lábnyoma, merett maga elé a kislány, miközben ritmikusan hajtották a biciklit. Kondor! Kondor!
kiáltoztak időnként nagyokat, de csak az őzek riadtak fel a mezőn, és vonultak arrébb pár méterrel. Sok őz volt arra, csapatokban hevertek a deres fűben, vagy legelézték, vagy csipkedték az ízetlen fagyott fűszálakat. Néha egy-egy egerészőjv rikkantott élesen, majd magasan körözve szárnycsapás nélkül keringett az égbolton. A távolban vadlú csapat emelkedett fel. Lassan csapkodva indultak, majd lendületet kapva, felbátorodva elszakadtak a földtől. Többen kisebb csapatban V-alakot formázva haladtak, gágogásuk betöltötte a teret. Majd a kisebb V-alakok összerendeződtek, és egyetlen nagy V-formába olvadva vonultak tovább. Bár csak lúd lehetnék most, futott át Panka fejében egy röpke gondolat. Akkor meglátnám fentről, merre van Kondor, hiszen fekete színű, jól kivehető a deres pusztában, fűzte tovább gondolatait, miközben a pedált tekerő lábaiban kellemes bizsergés mutatta, jól bemelegedett izmai bírják a gyors tempót. Jó a ludaknak, mindent láthatnak onnan fentről, jegyezte meg Soma. Na hát, pont erre gondoltam, ámult el a kislány. Majd bal kezét előre nyújtva a távolba mutatott. Oda néz! Füst! Indulás! Talán ott van Kondor. Ahol füst van, ott emberek is vannak, tette hozzá bölcsen a fiú. Majd szó nélkül mindketten a füst irányába folytatták útjukat. Pont oda vezetett egy dűlőút is, melyet időnként kátyús mélyedések nehezítettek, de a víz befagyott bennük, így csak arra kellett figyelni, nehogy megcsússzanak a jégen. A fagyott tócsákat kerülgetve kissé lassabban haladtak, mint eddig. Ahogy közeledtek, világosan kivehetővé vált, hogy a füst a nádasból jön. – Kigyulladt a nád ebben a hidegben? – kérdezte meglepett arccal Soma. De mire Panka válaszolhatott volna, megpillantották, hogy a nád kévékbe van kötve, a kévék pedig egymásnak támasztva, mint megannyi sátor egymás mellett. A kévekötegek között emberek mozogtak. Többen körbeülték a tüzet, reggeliztek. Egyik szalonnát vágott, másik kenyeret szelt. Melegedtek. A gyerekek bátortalanul közelebb mentek, majd ahogy odaértek, Panka félénken megszólalt. Jó napot kívánok! Jó étvágyat! Egy pulit keresünk. Nem látták erre felé? Tartsatok velünk! Szólalt meg egy bajuszos, idősebb férfi. Majd megtörölte száját a kabátujjába, és felpillantva folytatta. Nem láttunk pulit. No meg itt van a mi kutyánk, Harka. Ha jött volna idegen kutya, biztosan jelez. Titeket is jelzett. Majd rápillantott a lábánál fekvő fehér komondorra, aki békésen csóválta a farkát gazdája hangja hallatán. Köszönjük! Szólalt meg Soma is, majd tovább érdeklődött. Mit csinálnak itt? Nádat vágunk, felelt a bajuszos. Minden évben learatjuk a nádat. December a nádaratás ideje. Minek azt learatni? Kíváncsiskodott Soma. Hiszen nem lehet belőle kenyeret sütni, tette hozzá. A reggelizők közül erre többen felnevettek. Az egyik fel is állt és elindult a nád közé, viszont egy barna arcú, cserzett bőrű férfi beszédbe elegyedett a gyerekekkel. A nádaratás azért szükséges, hogy jövőre az új nád szépen ki tudjon nőni, és ne legyen sűrű, áthatolhatatlan dzsungel. No meg hát, és közben félszemmel hunyorítva Somára nézett, a nád érték, a nádból háztetőket, kerítéseket készítenek majd. Ezért válogatjuk. És csak, ott vannak a legszebb, egészséges, hosszú, egyenes szálak, és egy nagy kupacra mutatott. Mellette a közepes minőségű, ott hátul pedig a törött piszkos nádszálakat gyűjtjük. Az megy a bivajok vagy a szürke marhák alá a karámba. Majd, mintha nem lenne több mondandója, tovább szalonnázott, egyik kezében tartva a szalonnát, másikban a bicskát. Kis darabokat vágott, majd a szájába tette,
Közben tört egyet a maga mellett rongyból kicsomagolt cipóból. Panka és Soma még pár másodpercig álltott, majd dolga végezetlenül elindultak. Vagyis inkább elindultak volna, mert hirtelen elbizonytalanodtak, merre menjenek, hiszen a puszta mindenfelé elég nagynak látszott, és arra gondoltak, bármerre mehetett a kiskutya. Most még a keveféle ösztönös döntés sem működött, így hát úgy döntöttek, nyomokat keresnek inkább. Menjünk vissza a büdösszék irányába, talán arra találunk valami jelet vagy nyomot, sóhajtotta Panka. Így is tettek, de útközben megpillantottak egy távoli fasort, amely hosszan szelte át a pusztát. A fasor mentén itt is, ott is házaknak látszó építmények sorakoztak. Amint közelebb értek, meglátták, hogy a házaknak tűnő vályogépületek valójában csak romok. Egykori tanyasor romjai. Néhány teljesen elpusztult. Helyükön egy nagy kupac szétmállott vályog mutatta, hogy régen virágzó tanyasi élet lehetett errefelé. A földes dűlőút másik oldalán gémeskutak, hajdani karámok romjai, düledező fakerítés jelezte, valaha itt éltek az állatok. Hú, de izgalmas! Ez egy szellemfalu! Mondta Soma olyan hangon, mintha valami izgalmas kalandparkot látna maga előtt. Menj már! Túl sok filmet néztél, vágta rá a kislány. Nem látod? Elhagyatott tanyák, ennyi az egész. Majd ismét Kondor nevét kiáltva leszálltak a bicikliről. Hosszasan minden érdekes tárgyat szemügyre véve bogarászni kezdtek a ház romjai között. Második fejezet. A Piciny kanál meséje. Kutyanyak története. Nézd csak! Csupán cserép maradt a házakból, se beton, se műanyag, mutatott az egykor piros, most zöld mohával bevont cserépkupacra Soma. Majd lehajolt, és kihúzott valamit a puha szalmásvályok maradványai közül. Egy apró kanál volt. Régi lehetett, mert zöldes-feketére színeződött a föld alatt. A nyele sokkal szélesebb volt, mint a mostani kanalaké, a feje pedig nagyobb. Soma a hátizsákjába tette a zsákmányt, és elindult Panka után, aki épp a régóta nem működő gémeskutat próbálgatta. Nincs benne víz, jegyezte meg félrehúzott szájjal, de rögtön fel is kapta a fejét, mert Soma kiáltott valamit. Oda nézz! Egy domb! Menjünk! A tetejéről belátjuk a vidéket, és megláthatjuk Kondort is! Rendben! Örült meg Panka. A haladás egyszerűbbnek tűnt gyalog, mert a mező egészen hepehupás volt, és nem akartak a dűlőutakon kerülve biciklizni. Ezért a bicikliket a tanyán hagyták egy düledező kerítés mögött, így már is szabadon futottak a halom irányába. Az emelkedő meredek oldalát mindenhol fű borította. A gyerekek egyenesen a tetejére szaladtak. Hú, de magas! Innen aztán minden látszik! Nézett körül Soma, tenyere élét napellenzőként a homlokához tartva. Emlékszel? Az öreg tölgyfa azt mondta, egyik halomról látszik a másik. Láncot alkotnak, és tetejükről messzire ellátni, magyarázta Panka. Meg árvíz esetén oda menekültek, vágott közbe a fiú. De az is lehet, hogy egy-egy vitéz alszik örök álmot alatta, tette hozzá titokzatosan. Majd rutinos mozdulattal a zsákjába nyúlt egy zsebkendőért, hogy kifújja az orrát, mert a szél a halom tetején erősebben fújt, de keze beleakadt az imént talált kanálba. Oda nyújtotta Pankának. Nézd, milyen régi kanál! Ha tudna beszélni, kié volt, mi történt a tanyán? De nem fejezte be a mondatot, mert ránézett Pankára, aki a kanalat szorongatva a tanyasornak háttal, meretten a 60-i csatak felé nézett, majd monoton hangon mesélni kezdett. Amikor Julis néni hazahozott, többen voltunk. 5 testvérem volt, szakasztott olyanok, mint én. Egy szép kis konyharuhába csomagolt, majd beletett a kosarába.
Nagy volt az öröm odahaza. A kis Juliska pont engem választott, megjelölt egy szalaggal, puszilgatott, és örömében kettőt fordult a sarka körül, hiszen addig csak fakanállal ehetett. Annak idején, amikor a gróf kiosztotta a telkeket a cselédeknek, a birtokhatárra jelölte ki a házak helyét sorban, így egy idő után Takaros utca alakult ki, amit Kutyanyaknak hívtak. Boldog élet volt erre. Engem minden nap meleg kásába vagy főzelékbe mártogattak. Néha jutott húsleves is az asztalra. Az volt ám a gyönyörű élet, ahogy az arany zsírcseppek között fürödhettem. Mosolygós arcok falatozták le a maradékot rólam, majd törölgették tisztára a testem. Fényesen álltam egy nádból font evőeszköztartóban. Aztán a múlt század derekán is túl egyszer János bácsi gondterhelten jött haza, korábbi derűje eltűnt, komorrá lett. Változásokkal teli idők jöttek. Onnantól kezdve egyre kevesebb főzelék került az asztalra, és egyre ritkábban vettek ki a tartóból. Juliska is megnőtt, majd elköltözött a városba. Csak az idősek maradtak otthon. Amikor hazalátogatott, nem törődött velem, nem üdvözölt. Porosan és ragacsosan feküdtem a sarokban. Aztán lassan eltűnt minden állat, és gyomverte fel az udvarokat. A háziak és a szomszédok is lassan kihaltak. Hideg esők jöttek, és beázott a ház, csöpögött rám is az eső, majd a falak leomlottak. Néhány csavargó mindent elvitt, ami mozdítható volt. A testvéreimet és engem maga alá temetett a konyha fala. Nem kerestek, elhagytak. Egy darabig sírtam, majd mély álomba szenderültem. Itt aludtam egész a mai napig, mesélte Panka könyvtől megcsillanó szemmel, majd, mint aki álmából ébredt, hirtelen felpillantott. Álmodtam? kérdezte csodálkozó hangon. Elmesélted a kanál történetét, válaszolt ámuldozva Soma. Szinte úgy hangzott, mintha veled történt volna. Mesemondónak születtél, nézett elismerően a kislányra. De hát nem én találtam ki, vágott egy grimaszt Panka. Csak úgy mondtam, fejezte be a mondatot. A kanalat határozott mozdulattal visszaadta Somának, majd ő is körülnézett a halom tetejéről. Van egy ötletem, mosolyodott el. Itt van szemben a 60-i csatak, mögötte a büdös szék, mely a legnagyobb tó a környéken. Több ezer vadlúd is megpihenhet rajta. Nézd csak! Mutatott előre Panka. És valóban a messzeségben csak úgy feketén lett az előttük elterülő sekély tavak vize a madaraktól. Arra biztosan nem ment Kondor, mert az összes madár felröppent volna, ha egy kutya lenne a tóparton. Menjünk inkább balra! Intett egy tanyaszerű fás rész felé a kislány. Ott vannak házak! Biztosan a házak közé ment. Sietve leereszkedtek a vesszős halomról, majd szinte loholva visszamentek a biciklikért. Közben Soma észrevett egy lábnyomot a deres földön. Kutya lábnyom volt. Honnan tudjuk, hogy ez Kondoré? Bármilyen kutya járhatott erre, kételkedett Panka. De akárhogy próbálták megtalálni a folytatását, nem láttak több lábnyomot. A gyerekek tovább folytatták a keresést, elindultak hát a távolban házaknak látszódó épületek irányába. Ahogy közeledtek, egyre jobban kivehető volt, hogy valamiféle istállók is lehetnek arra. A kutyák is ugattak, de egyik hang sem volt olyan, mint Kondoré. Elkerülték nagyívben a házakat, és tovább gurultak a mezőn. Egyszer csak furcsa, hatalmas fehér színű tó tárult a szemük elé. Mindenhol zöld zsombékok álltak ki belőle, az egész holdbéli tájnak festett. Ha repülőről szemlélnénk, zöld-barna, fehér foltos szigetvilágnak tűnne. Le kell szállnunk a bicajról, jelentette ki Soma. Itt nem mehetünk tovább, ingoványos is lehet a talaj, és elsüllyedünk.
Emlékszel a csíkászra? Lábtalpalóval járt, ami megakadályozta, hogy elmerüljön. Majd közelebbről is szemügyre vette a fehér talajt, és felkiáltott. Nézd, Panka, mennyi lábnyom! Rengeteg a nagy patásnyom, itt meg nyári ludak háromágú nyomai vannak, erre meg a vidra apró, sűrű lépteinek nyoma. Ahogy elkezdték a nyomokat vizsgálni, elfeledkeztek a veszélyről, és egyre jobban haladtak a szikes tó belsejébe. Fejüket leszegve lépkedtek, hát ha észreveszik a puli nyomát is valahol. 3. fejezet. Igazán bátor. Figyelmes kutatásukat egy hang szakította félbe. Hallatszott a csendet megtörő robosztus hang egész közelről. Ahogy felpillantottak, egy fekete, vagy inkább sötétbarna patáslényt pillantottak meg. Elég nagy pocakja volt és erős lábai. A feje szinte elhúzta testét, melyen 2 rövid, de vaskos szarvat viselt. Épp feltápászkodott, hogy szembeforduljon velük, amikor Soma ijedten hátrálni kezdett. – Mi ez? Bölény, hova csöppentünk? – motyogta ijedten. Az állat kíváncsian nézett csillogó fekete szemeivel, majd megnyalta nedves fekete orrát. Ez olyan vicces volt, hogy Soma összes félelme elpárolgott. A gyerekeknek úgy tűnt, mintha mondani akarna valamit. – Bivajborjú vagyok – szólalt meg a fekete állat. Panka már meg sem lepődött azon, hogy érti az állat nyelvét, hiszen itt a pusztában már annyi csodát látott. – Hogy kerültél ide? Azt hittem, a bivajok már rég kihaltak erről a területről – hitetlenkedett Panka. – Kiszöktem a rések között a karámból. A többiek nagyobbak, nem fértek át. No meg szerencsém is volt, pont kicseréltek néhány oszlopot, és pár percig nem vigyázott ránk senki. Az egyik léc még nem volt leszögezve, mozgott. Az alatt bújtam ki. A pásztorkutyák pedig épp az ebédjükkel voltak elfoglalva. Ugyan félek tőlük, de ilyenkor, ha esznek, elfelejtenek minden mást, mosolyodott el huncutul. Sokkal jobban szeretek itt lenni. Nem értem, télire miért hajtanak be minket mindig. Az idősek azt beszélik, minden télen ez történik velünk. Valaha itt kacsák éltek. Mikor elkerültek a vidékről, mindent elborított a nádas. Tudjátok, hogy milyen finom a nád? Nem, pedig nagyon szeretjük ám. Ahol kitapossuk és kilegeljük a nádat, ilyen gyönyörű, fehér, sekély tocsogók keletkeznek, amit szívesen birtokba vesznek a vízimadarak. Már vadréce is ült a hátamon, dicsekedett. A nagyanyám nagyon messze, valami erdőéjben vagy eredélyben született. Sokat mesélt az ottani nagy hegyekről, meg a farkasokról. Még medvék is élnek arra. A nagyapám igazi hős volt, Szilajnak hívták, sokat harcolt a farkasokkal. Az anyukám Apajpusztáról jött, én meg itt születtem, ezen a szép, fehér tóparton. A karámban hiányzik ez a finom, fehér, sós dagonya, hiszen tavaly egész nyáron ebben játszottunk. Dagonyáztunk a sárban, és nagyokat fürödtünk a testvéreimmel. Majd teljesen kiegyenesedett, és ügyesen lépkedve kikerülte a zsombékokat. Lába csüdjéig belemerült a fehér, szikes iszapba. – Miért nem lépsz a zsombékokra? – kíváncsiskodott Panka. – Dehogy lépek, azok mozognak, kibicsaklik a bokám. Sokkal biztosabb ide, közéjük lépni. – Ti miért a zsombékokon ugráltok? – kérdezett vissza a bivajborjú. – Hát, mert nem akarunk vizesek lenni, meg nyakig fehér sziksósak, mint te – vallotta be Soma nevetve. – Mit fogsz itt egyedül csinálni? – kérdezte Panka. – Mi lesz, ha besötétedik? – Kicsit hiányzik az anyukám,
folytatta a borjú, és fekete szemében szomorúság csillant. De nem tudom, merre menjek haza. Na meg nem azért jöttem el, hogy hazamenjek, tette hozzá határozott daccal. A testvéreim mindig bántottak, mert azt mondták, gyáva és túl kicsi vagyok. Mindig elették előlem a finom szénát, és bögdöstek is. Egyszer a nagybácsikám, rideg, úgy odébb bökött, hogy nekiestem a karám falának. A többiek kinevettek, mert az egyik szarvam azóta furcsán áll. Mindig Csálénak vagy Kajszának csúfolnak, pedig eredetileg Bátor a nevem. Ezért szöktem el, hogy lássák, milyen bátor vagyok. Szegte le a fejét, és szeméből egy kövér, átlátszó könycsepp gördült ki. Pont beleesett a lába alatti fehér tócsába, és ettől a tócsa vize egy pillanatra megreszketett, majd úgy elmúltak a hullámok, ahogy jöttek, és ismét tükörsimává vált a vízfelület. Panka odalépett hozzá. Ne sírj, bátor! Igazán és valóban nagyon bátor vagy, hogy elmondtad a bánatodat, de az anyukád biztosan keres már. A szarvad pedig sokkal szebb és különlegesebb, mintha egyforma lenne. Most is kitűnsz a többiek közül. Ám mire felnősz, a szarvad megerősödik, és nyoma sem lesz a réginek. Az én apukám mindig azt mondta, amikor ferdén nőttek a tejfogaim, hogy ki fogom nőni, és nézd, vicsorított a bivaj gyerekre, már ki is nőttem. Az új fogaim szépek, mosolyodott el. Ti nem dobáljátok el a szarvaitokat, mint a szarvasok meg az őzek? Azoknak minden évben új nő, vigasztalta Bátort. Nem, szipogta a bivajborjú. A mi szarvunk mindig ott marad, csak egyre nagyobb lesz. Nem láttál egy pulit errefelé? Tért a tárgyra Soma. Bátor gondolkodni kezdett. Összeráncolta a homlokát, amitől frufrus haja egész mókásan meglibbent. Mintha láttam volna délelőtt. Igen, folytatta. Most már határozottan emlékszem, hogy egy fekete gombolyak futott el mellettem, de nem törődött velem. Arra ment, mutatott fejével, állát fölemelve abba az irányba, ahol Pankáék az épületeket látták. Menjünk utána! Kiáltott Soma elszántan. Tudtam, hogy be kellett volna mennünk arra a tanyára. Rendben, induljunk! Bólintott Panka határozottan. Abban a pillanatban nyugat felől elsötétült az ég. A sötét szürke felhő, mint egy nagy paplan, hihetetlen gyorsasággal borította be az eget. Az egész táj szürkévé vált. A horizontot fehér sáv takarta, az árnyékok pedig eltűntek. A bivajborjú is megborzongott. Alig, ha nem hó lesz, jelentette ki. Mindig így jön. Ahogy kimondta, már meg is jelentek az első hópelyhek. Eleinte csak szállingóztak, de hamarosan feltámadt a szél, kavarni kezdte a havat. Panka arcát pirosra csípte a hideg. Gyere velünk! Kiáltotta Panka, mert Soma már a biciklik felé tartott. Nem várhatjuk meg, amíg szakadni fog, mert nem látjuk, merre kell mennünk, szólt, miközben magára kapta a hátizsákját, és futásnak eredt. Bátor egy pillanatig habozott, de eszébe jutott, hogy mennyire hiányzik neki az anyukája, a lágy, nyugtató tekintete, a puha meleg szőre. Majd a gyerekek után lódult. Lábai csak úgy csattogtak a fagyott földön, nyomában porzott a friss hó. Kisvártatva elértek a tanyához, ahol több láncra kötözött kutya ugatott. Félek bemenni, sóhajtott Bátor. Na gyere, ne félj, hiszen te vagy Bátor, a vakmerő szökevény, a kutyák meg úgyis láncon vannak, mondta Panka, és a bicikliről leszállva óvatosan lépdelt a bivajborjú mellett, miközben kezével a fejét simogatta. A hóesés egyre hevesebb lett. Hatalmas pelyhekben hullott, 2-3 méterre lehetett csak ellátni, utána minden fehérnek látszott.
A kutyák úgy bebújtak házikóikba, hogy még az orruk sem látszott ki. Soma talált egy fakerítést, talán karám lehetett, és benne vagy 50 fehérhátú bivaj állt némán egymás mellett. Bambán szemlélték a havas szalmát és az arra tévedt ismeretleneket. Csak a lábukon és a hasukon látszott, hogy feketék, mert olyan erősen esett a hó, hogy a hátukat már mind beborította a fehér lepel. Csak álltak, és mozdulatlanul vártak valamire, mint a szobrok. Csak abból látszott, hogy élnek, hogy orrjukaikból minden kilégzéskor vastag pára emelkedett. Soma végre megtalálta a karámajtót. Nehezen, de fölemelte a keresztvasat, és óvatosan betessékelte Bátort. Abban a pillanatban egy nagy testű tehén jelent meg. Lerázta szőréről a havat, és fürgén Bátorhoz szaladt. Megnyalta elkóborolt gyermeke pofáját, majd egymáshoz simulva bevonultak a karám mélyére. Bátor nem is intett, nem is nézett hátra, csak szorosan anyjához bújt, majd hamarosan mély, nyugodt álomba merült. 4. fejezet. A különös patás. Szüntelenül havazott. A friss hó hatalmas lepelként borította be a tájat. A gyerekek azzal foglalkoztak, hogy a hóviharban visszategyék a kapuzáróvasat, nehogy nyitva maradjon a kerítés. Ahogy bezárták a kaput, öröm öntötte el a szívüket, hiszen hazahozták Bátort. Olyan szép és édes érzés volt. Erről viszont eszükbe jutott, hogy valahogy nekik is haza kellene jutniuk, no meg ott volt az a keserű gondolat, hogy nincs meg Kondor. Kezdett sötétedni. Tanácstalanul tolták a bicikliket a sűrű hóesésben, hiszen már nem tudtak velük máshogy haladni. Gyere, Soma! Nézd, ott egy épület a távolban! Kiáltotta Panka. Mindkettőjük szeme felcsillant. Elbotladoztak az épületig, de ahogy közelebb értek, furcsa szag csapta meg az orrukat. Hatalmas, szürke színű, hosszú, íves szarvú állatok sorakoztak egymás mellett, és kíváncsian szemlélték a gyerekeket. Szürke marhák, ismerte fel Soma az állatokat. Mennyi? Suttogta ámulva Panka, mert nem akarta megzavarni a nyugodt állatokat. Ide sem tehetjük a bicikliket. Várj csak! A tanya udvarán ott egy fészer. Betolták a fészerbe a bicajokat, és Soma egy mozdulattal levette a kerékpár lámpáját. Mivel ezt Panka is jó ötletnek tartotta, követte kis barátját, és ő is leszerelte a lámpát, hát ha szükség lesz rá. Majd folytatva útjukat, kiléptek a hóba. Óvatosan körülnéztek az épületek között, de senkit sem találtak. Gyalog kell hazamennünk. De merre? kérdezte ideges hangsúllyal, fáradtan és nyugtalanul Soma. Ne izgulj, én emlékszem, merről jöttünk, húzta ki magát a kislány, aztán odalépett Somához és magához ölelte. Ne félj, minden rendben lesz. Ahogy kiértek a tanya szélére, meleg pára csapta meg az orrukat. Mivel már sötétedett, csak pár méterre lehetett ellátni, így nem tudták, honnan jöhet a szag. Csak egy nyerítés árulta el az illat eredetét. Jól megtermett keselylló állt előttük. Na hát, te meg hogy kerülsz ide? kérdezte meglepetten a kislány. A ló megállt, és talán azt várta, hogy bekísérjék az istállóba, de a gyerekek lóistálót sehol sem láttak. Talán tudja az utat az istállója felé, elmélkedett Panka. Mégsem maradhat kint a hidegben, kísérjük haza. Majd fogta a kötőféket, és elindultak a lóval. Itt lehet valamelyik karám mögött a helye, morfondírozott Panka, azonban mivel a ló határozott léptekkel haladt, és nem a karámok felé, hanem úgy tűnt a falu irányába, igencsak megörültek. Ha már ilyen messzire megy, felülhetnénk rá, jutott eszébe Somának, majd a lóhoz fordult, és megsimogatta a fejét. Megengeded? A ló barátságosan beleszuszogott a kezébe, mintha helyeselne.
Mindeközben szakadatlanul hullott a hó, eltakarva a vidék lakóinak minden lábnyomát. Mivel nagyapának is volt lova, a gyerekek sokat lovagoltak a határban, bár most kicsit nehezebb volt a csúszós, jeges bakancstalp miatt, és nyerek hiány nem tudtak mibe kapaszkodni. Végül azonban ügyesen segítve egymást, mindketten felültek a ló hátára. Mi nem vagyunk olyan nehezek, simán elbír minket, és legalább nem fázunk. Jól egymáshoz bújtak, hogy meg ne fagyjanak, majd az állat elindult velük az éjszakába. Az éj nem volt teljesen sötét a hó miatt, derengett a táj, mégsem lehetett messzire ellátni. Panka ráborult a ló nyakára, Soma meg Panka hátára, így nem fáztak, és mindketten rábízták magukat a lóra. A horizonton sehol nem volt fény, sehol nem látszott tanya. Az égbolt, mint egy nagy fehér lepel olvadt rá a tájra, és ez a lepel mozgott, bizsergett, változott, és mégis állandó volt. Szinte élt, ahogy a milliárd hópihe szállt, táncolt és pörgött. A szél egyre hevesebben hajtotta a pelyheket, és egyre hidegebb lett. Egyszer csak egy furcsa, nagy, sötét valamit pillantottak meg az éjben. Nem ház volt, hatalmas hengernek látszott, csak körvonalait lehetett kivenni a hóesésben. A ló megállt, kettőt prüszkölt, és az építmény felé nézett. Fázom, szólalt meg Soma. Ez nem a falu, hová hozott minket ez a ló? Ahogy leszálltak és közelebb mentek, felismerték, hogy egy magányos szélmalomnál járnak. A malomban sötét volt, fény nem szűrődött ki belőle. Lapátjai mozdulatlanul álltak, úgy, mintha így álltak volna mindig az idők kezdete óta. Körbejárták a téglából rakott falakat, és Panka észrevette, hogy nincs kulcsra zárva az ajtó. Benyitott hát. A régi vaskos faajtó eleinte nehezen nyílt, nyikorgott, de sikerült akkorára kitárni, hogy beférjenek rajta. Gyerünk be! Fel kell melegednünk! Itt van egy csomó szalma! Majd a lovat húzni kezdte befelé, de az állat megmakacsolta magát, és kint maradt. Somával beléptek az ajtón, és a fiúnak akkor jutott eszébe, hogy eltette a bicikli lámpáját, így előhúzta a zsákjából. Bekapcsolta, és ettől rögtön kivilágosodott a malom addigi sötét belseje. Bent kellemes szélcsend volt, és a gerendák öreg illata töltötte meg a teret. Volt egy szobaszerű helyiség, és lépcsőkön lehetett fölmenni a padlásra. A néma csöndet egy korgó hang törte meg. Soma pocakja volt. Éhes vagy? kérdezte nevetve Panka. Fáradt és éhes is vagyok. A nagyiék és a szüleink is már biztosan aggódnak és keresnek bennünket, szomorodott el Soma. Kint sötét van és veszélyes a hideg, itt pedig minden száraz és... Ekkor Panka közbevágott. Van még szendvicsünk, vacsorázzunk meg! Majd választ sem várva megterített egy asztalnak is beillő hokedlin. Kitekerte az ételt a konyharuhából, és egy szempillantás alatt 2 takaros szendvics meg 7 szem hamuban sült pogácsa díszelgett az asztalkán. Jó ízűen hozzáláttak hát, míg tea is gőzölgött a termoszukból. Vegyél, Soma, én sütöttem, kínálgatta a pogácsát Panka, majd hirtelen ötlettől vezérelve kiszaladt, hogy a lónak adja az utolsó szemet, de a lónak már csak hűlt helyét találta. Zsebre vágta hát a lónak szánt darabot, és azzal visszasietett. Eltűnt. Elhozott minket ide, és eltűnt. Ez különös. Próbálta nyugtatni magát, majd a malom nehéz fa ajtajába kapaszkodott erősen, és nagy lendülettel bezárta. A malom itt-ott poros öreg belseje menedéket nyújtott a megfáradt gyerekeknek. Megágyaztak hát a szalmán, eloltották a biciklilámpát, és kabátban, sapkában mély álomba szenderültek. 5. fejezet. A malom titka. Kint olyan erős szél támad, hogy a vihar tépni kezdte a malom robosztus ajtaját. Bent a gyerekek békésen aludtak, de az egyre gyakoribb széllökésekre a malom időnként nyekkent is egyet.
majd egyre gyakrabban nyekergett, recsegett, ropogott. A hang olyan volt, mintha emberi beszéd szólna a távolból. 100 éve dolgos kezek rakták a falaim olyan téglákból, amelyeket forró kemencében égettek ki. Minden téglám hibátlan volt, mégsem volt köztük 2 egyforma. Pont 90 napig tartott az építkezés, és segített a falu apraja nagyja. Mire elkészültem, a lábaimnál aranysárga kalászmezőket lengetett a szél. Az volt ám az igazi búza. Bagi gazdám alig győzte őrölni. Kaszások jártak ide, versenyt kaszáltak a búzamezőn. Az öregek kévéket kötöztek, piroskendős lányok kacagásától zengett a határ. Majd kis szünet után újra folytatódott a nyikorgás, nyekergés. Közben mindkét gyermek édesdeden aludt. Soma szája mosolyra nyílt, Panka kezei puha párnácskákat formáltak feje alatt. Ünnep volt, amikor az első kenyeret kisütötték a lisztemből. Szép keresztet vágtak rá, és nemzeti színű szalaggal kötötték át. Amikor Pistabá felmutatta az ünnepi ruhába öltöztetett kenyeret, mindenki tapsolt örömében. 7 határból ide hordták a búzát. A gazdaasszonyok dicsérgették a lisztemet, a molnár legények meg fehér liszttől maszatosan kergették a leányokat a kazlak közé. Sok mindent láttam. Egyszer egy szegény asszony itt adott életet a gyermekének. Máskor ünneplő ruhás húsvéti menet látogatott meg. Folyamatosan jártak a fogaskerekeim, finom hangon, halkan, olajozottan, nyekeregte büszkén. A múlt század derekától minden megváltozott. Egy hajnali napon Bagi bácsi, a gazdám, csalódottan, széles gerendámra borult és zokogott. Ezután többet már nem őrült, és nem is jött hozzám. Amikor elment, nagyon furcsa érzés járta át termetes falaimat, viszketett valamennyi gerendám, össze-vissza tekeredtek a fogaskerekeim. Nem tudtam visszafordítani az idő kerekét. Megpróbáltam, de hiába. Folytatta elfogódott hangon. A búzamezőim helyén fák nőttek, a lapátjaim elkorhattak, mindent felvert a gyom körülöttem. A maradék lisztet egerek hordták szét, a tetőm kiukadt, befolyt a víz, és bent a falaim között is süvített a szél. Beköltözött hozzám egy bagoly család, de a nyest is gyakori vendégem volt. A vas részeim berosdásodtak. Olyan érzés volt, mintha nem tudnám többé mozgatni a tagjaimat. Ólmos fáradtság telepedett rám. Már csak néhai vendég volt nálam egy-egy csavargó, vagy néha egy fáradt utazó, és aztán sokáig senki. Sok-sok év eltelt. Nagy sokára egy vidám, barna, élénk tekintetű bajuszos ember érkezett. Megállt, felnézett rám, és láttam a szemében azt, amit egykor a régi gazdám szemében. Gyöngéden megsimogatta az omladozó tégláimat, finoman leporolta a vastagon porlepte gerendáimat, és éreztem, még vissza fog térni. Nem sokára jött is, de nem egyedül. Kedves fiatalok tartottak vele, gondoskodtak rólam, és a falubeliek is eljöttek, meg a festők is, akik festményeket készítettek rólam. Kitakarítottak, és mindenki csak velem foglalkozott. Szavaik máshogy más nyelven is szóltak, mint az ittenieké, de megértettem. 10 éve javítgatnak, szépítgetnek. Újjáépítették a falaimat, kicserélték a szúette gerendáimat, és érzem, már soha nem hagynak magamra. Mindig a nyarat várom, hogy velem legyenek. Azt remélem, talán egyszer őrülni is fogok megint. Az új gazdám, Alain, nagyon jóságos, suttogta a malom, de szavai elhalkultak, mert kint elállt a szél, és a hóesés is abba maradt. Ünnepélyes csönd ült a pusztára, ameddig a szem ellátott, vastag fehér paplan borította be az alvó tájat. 6. fejezet. Daru mese. Hol vagyunk? Mi ez?
Ébredt fel Soma elsőnek, majd rápillantott Pankára, aki akkor nyitotta ki a szemét. Furcsát álmodtam, jegyezte meg félhalkan. De az álom elmesélésére már nem volt idő, mert eszükbe jutott Kondor meg a ló. Kiléptek az éjszaka frissen leesett hóba, és körbenéztek, de a ló most sem volt sehol. Csak a távolba kanyargó nyomok árulkodtak arról, hogy nem álom, hanem valóság volt az egész éjjeli történet. Na hát, arra ment, mutatta a nyomok irányát Panka. Biztosan arra lakik, és akkor a falu is arra lehet. Milyen jó, hogy meglátszanak a nyomok a friss hóban. Ez segítségünkre lehet. Meg kell találnunk Kondort, meg haza is kell jutnunk valahogy, de fogalmam sincs, hol vagyunk. Menjünk a nyomain tovább. A reggeli fényben egészen más volt a malom formája, mint este. A nap besütött az egyik ablakon, így kivilágosodott a tetőszerkezet. A gyerekek megpillantották a hatalmas fogaskerekeket, amelyeket a lapátok segítségével a szél mozgatott egykor. A két nagy malomkő is jól látszott. Kissé kopottak voltak ugyan, de azért készek arra, hogy egyszer újra őröljenek. A malomkövek mellett a földön hevert egy pálcika, melyet Panka fölkapott, hogy kipiszkálja vele a bakancsa talpába szorult kavicsot, amely tegnap óta zavarta. Sikerült is kipöccinteni, majd a szinte szabályos pálcikát rutinos mozdulattal a zsákjába tette, hát ha jó lesz még valamire. A gyerekek bezárták maguk után az ajtót, és elindultak a lábnyomok után. Az éjszaka leesett friss hó vastagon ropogott a lábuk alatt. A lópatkó nyomai szépen, jól kivehetően látszottak. Néhol sűrűbben, néhol pedig ritkábban álltak egymás előtt, attól függően, hogy ügetett vagy vágtázott, vagy éppen lépésben haladt. Az út hosszúnak tűnt, a puszta mindenfelé fehér volt, nem tudták, merre mennek, csak vakon bíztak a lóban, aki már egyszer segített, amikor idehozta őket a malomba. A távolban egy fehér tó fagyott vize látszott. Valamivel kisebb volt, mint a múltkori, de a gyerekek most nem változtatták meg az útirányt emiatt. A havas utat szemlélve Panka hirtelen felkiáltott. Oda néz, Soma! Ott vannak Kondor lábnyomai! És valóban kutyalábnyomokat pillantottak meg a hóban, pont a ló nyomai mellett szépen kanyarogva, de egy valami nagyon furcsa volt. Ahogy előrébb néztek, a lábnyomok nem látszottak a távolban, mindig csak mellettük. Panka, nézett maga elé Soma meretten, ezek a lábnyomok mozognak, nézd! Ahogy figyelmesebben nézték, tisztán látszott, hogy a lábnyomok ott mellettük jelennek meg a semmiből, vagyis pont olyan volt, mintha ott szaladna mellettük Kondor, de a kutyát nem látták, csak a lábnyomait, ahogy egyre sokasodnak mellettük. De hát itt van Kondor! Szólalt meg Panka furcsa, kissé reket hangon. Kiskutyám! Kondor! Hol vagy? Próbálta hívni a Pulit. Erre a lábnyomok körbejárták őket, majd folytatták útjukat a gyerekek mellett. Beértek egy földútra, ahol a kisebb nyomok eltűntek, majd egy autó keréknyomai látszottak, amely egy nádas felé vezetett. Itt járt valaki! Friss kocsinyom! Kiáltott föl Panka olyan hangsúllyal, mintha csoda volna a látvány. Fázós kezét zsebébe dugta, és kezébe került az utolsó szem hamuban sült pogácsa, melyet a lónak szánt. Ez az utolsó, nincs több élelmünk, törte ketté, és nyújtotta át az egyik felét Somának. Ilyen finom pogácsát még sosem ettem, vallotta be Soma tele szájjal. Lassan szétrágva, a pogácsa minden ízét sokáig szájukban tartva élvezték, ahogy szétolvad, és mintha valóban varázserejű pogácsa lett volna, úgy töltötte meg éhes korgó gyomrukat, és vette el éhségüket egy szempillantás alatt. Alig, hogy odaértek a nádas széléhez, világosan látszott egy csatorna befagyott vize, amely mögött egy nagy domb állott. Szakasztott olyan volt, mint a vesszős halom, csak talán szélesebb. Ezt a halmot láttuk a vesszős halomról,
ismerte fel a kislány a helyet. Akkor ez lehet a nagy császárné halom, amiről nagyapa is mesélt. Azt mondta, régen császárhalomnak hívták. Menjünk föl rá, onnan belátjuk a vidéket, és hát, ha megtaláljuk a hazautat. Fel is szaladtak a halomra. A tetején erős szél fújt, és minden irányba remekül el lehetett látni. Panka benyúlt a hátizsákjába, hogy előhúzza azt a kis színházi távcsövet, amit mindig magánál tartott, hát ha azzal még közelebb hozhatja a horizonton lévő látványt, de a távcső nem volt sehol, csak a malomban talált pálcika akadt a kezébe. A manóba! Nincs meg a távcsövem! Vágott elégedetlen arcot a kislány, majd mérgében el akarta hajítani a pálcikát, de ahogy rápillantott, hirtelen az az érzése támad, hogy ez nem is fa, hanem csont. És valóban egyik oldalán faragott, vékony és hegyes, erős csont volt. Soma épp a cipőfűzőjét kötötte, mikor Panka kezében a bűvös csonttal monoton, lágy hangon beszélni kezdett. Egykor gyönyörű fehér és szürke tollaim voltak. A fehér tó partján éltem, nem messze innen. Az iszapot turkáltam nap mint nap. Finom falatokat, kisebb halakat találtam benne. A tóparti fűben költöttem. Ott növények finom hajtásait, rovarokat ettem, de a magvakat sem vetettem meg. Télen nagy csapatokba verődve repültünk. Kiáltásainkra kezdték el a tavaszi vetést, ősszel pedig az őszi betakarítást. Sok társam volt. Ha a magasba emelkedtünk, hatalmas szárnycsapásokkal messzire jutottunk. Hangunk betöltötte az eget. Még a folyószabályozások előtt történt, akkoriban összefüggő mocsárvidék borította ezt a vidéket. Hemzsegett minden a madaraktól. Lehulló tollainkat süvegük mögé tűzték az emberek, de nem bántottak bennünket. Néhányunkat elvitt a róka, vagy elrabolta a tojásunkat a nyest, de nekem mindig szerencsém volt. Azon a napon viszont, amikor egyszer túl messzire merészkedtem a többiektől, hirtelen rám nehezedett valami, mozdulni sem bírtam. Hiába verdestem szárnyaimmal, mint a pókhálóba beleragadt légy, tehetetlen voltam. Egy háló volt, ami rám tekeredett. A pákász madárfogó hálója. A pákász hazavitt, majd levagdosta a leghosszabb szárnytollaimat. Nem fájt, de így nem tudtam repülni többé. A háza mellett tartott amolyan házőrzőnek. Tudta, hogy jelezni fogok, ha jön valami. A gyerekei játszottak velem, sok finomságot kaptam tőlük, de nagyon hiányoztak a társaim és a szabad repülés. Böske a kislány sokat játszott velem, és énekelt nekem, emlékszem is a dal szövegére. Daru, daru, elkötöm az utadot, sippal-dobbal 12 tekenő kaláccsal. Egy nap a felnőttek elmentek otthonról, Ravasz a róka pedig kifigyelt. Ahogy rámugrott, csak annyit éreztem, hogy sötétbe borul minden. Nézzétek, a Ravasz jószág! Csak a csőrét hagyta meg! No nem baj, asszony, megfaragom neked hajtűnek a csőrét. Holnap elkapom a falánk Ravazdit. Ne sírj, Böske, hozok neked másik madarat, csitította lágyabb hangon kislányát a pákász, de Böske zokogva nézett maga elé. Nekem nem kell másik, őt szerettem, és forró könnyei végiggurultak piros arcán. Ez alatt Mariska, a pákász felesége, épp pákot gyűjtött, hogy eladja párnák és dunyhák kitömésére vagy tűzgyújtás élesztékének, de gyógynövényeket, piócákat és madártollakat is vitt magával ilyenkor. Cserébe lisztet kapott a faluban. Ahogy hazaért a pákkal teli zsákkal, a pákász mosolyogva fogadta. Tessék, ez a tied, szólt szűkszavúan, majd átadott egy gyönyörűen faragott csonthajtűt az asszonynak, melyen rovásírással a Mariska név díszelgett. Volt hozzá egy bőr is, 2 lyukkal, amely hajcsatként szolgált.
Így kerültem az asszony hajába. Minden nap fényesre törölt, mielőtt dúsbarna hajába tűzött, és esténként a nádkunyhó polcára helyezett. Vigyázott rám. Sok-sok évvel később a lánya hajában voltam, aki egykor kislányként annyira szeretett, tenyeréből etetett, majd engem pedig elrakott az édesanyja emlékére. A kisbőske a faluba költözött. Gyékényből font kosarakat cserélt tojásra, terményre. Egyszer nagy tűz támadt, égett a falu. A tűz után sok utonálló fosztogatta az elhagyott házakat. Bőske egy malomba menekült a betyárok elől, ott vészelte át azt az időszakot a gyermekeivel. Amikor hirtelen menniük kellett, kiestem a hajából a rég nem használt malomkövek alá. Pont oda, ahol eddig aludtam, és hallgattam a darvak krúgatását, amikor elszálltak a vidék felett. Ha tudták volna, hogy egykor... De ekkor abba hagyta Panka a mesét. A nap is kisütött, és egészen tisztán lehetett látni, hogy nem messze egy hatalmas víztükör csillog. Rendezett röptű nyugodt madárrajok szálltak le rá. Ott a tó! Talán az a fehér tó, amelyről beszéltél, nézett Soma kérdőn Pankára. Miféle fehér tó? Nézett maga elé értetlenül a kislány, de Soma nem magyarázott semmit, csak kézen fogta Pankát. Gyere! A tónál biztosan lesz valaki, aki útba igazít bennünket. 7. fejezet. Menedék. Ahogy a tó közelébe értek, látták, hogy a víz teljesen befagyott. Az egész tófelszínt vastagon borította a gyönyörű csillogó jég. A partinádas és füzes tükröződött benne, de csak homályosan, mint a zsírral bekent ablaküvegen. Néhol a sima jeget hófúvások takarták el, fehér foltokkal tarkítva. Szerinted lehet rajta csúszkálni? Nézett Panka huncutul Somára, majd választ sem várva rálépett a jégre, és próbálgatni kezdte, vajon elbírja-e. Egyik lábával a parton állt, másikkal taposta a jeget, de az nem szakadt be, így elkezdett csúszkálni rajta. Kisvártatva mindketten boldogan csúszkáltak. Észrevették, hogy itt nem is egy tó van, hanem sok. A tavakat nádasok választották el egymástól, az egyik közeli tavon pedig madarak pihentek. Nehogy felriasszuk őket, szólt Soma, így inkább ezen a sekélyvízű tavon csúszkáltak tovább, egészen a túlpart irányába. Fejük felett V alakban vadlúd csapat húzott el, hangjuk úgy hallatszott, mintha békésen beszélgetnének. Abban a pillanatban hatalmas dörrenés hangja rázta meg a levegőt. Egy pár vadlúd lezuhant, és a környező tavakról több ezer madár szállt fel. Teljes felfordulás lett a levegőben, az addig nyugodt vadlúd beszélgetést ilyet csárogás váltotta fel. A madarak ide-oda repdestek, zavarodottan menekültek a szörnyű hang hallatán. A gyerekek épp átértek a tó túlpartjára, és berohantak a füzesbe, menedéket keresve a legnagyobb odvas fűzfa törzsében. Lihegve az odúba bújtak, és ijedten vették észre, hogy a területen vadásznak. Ennek fele sem tréfa, mondta Soma. Azonnal el kell tűnnünk. Szegény vadludak, siránkozott Panka, még mélyebbre húzódva a fűzfa odvában, hátát az odú belső falának támasztva. Sok ilyet hallottam már, szólalt meg a fa mély és bársonyos hangon. Kis vessző koromban itt még mindenfelé mocsárvilág volt, bölények és vízimadarak éltek erre. A Tisza itt kanyargott cifrán, mint a racka szarva, a mocsarakban millió ilyen vadlúdcsapat éjszakázott. Egy öreg bagoly azt mondta, a Tisza partján Szeged és Csongrád között 3 tucat halásztanya is volt régen, és az ország apraja nagyja az itt kihalászott halakat lakmározta. A tanyákon pucolták, sózták és szárították is a halakat. Aranyélet volt egészen addig, amíg jött a hideglelés járvány, amit a szúnyogok terjesztettek. Szegény halászok évekig hidegleléssel küzdve dolgoztak. Amikor több fecske élt erre,
kevesebb volt a szúnyog is. A halászok hazafelé menet a törzsemnek dőlve pihentek, és az ágaimra akasztották a hálókat száradni. Tőlük tudom, amit mesélek. Akkoriban 10 évgyűrűs csemete koromban kezdődött az egész változás. A mocsarakat lecsapolták, a folyók hanyarulatait átvágták, hogy több vízmentes szántóföldhöz jussanak az emberek. Addig lóval szántottak, amit később a gépek helyettesítettek, így sokkal nagyobb területű földet tudtak megművelni. Hatalmas területeken tűnt el a víz, és a gazdák műtrágyázni kezdtek. A lakosok száma növekedett, így egyre több élelemre volt szükség. Minket, füzeket is kivágtak. Engem meghagytak, mert szélrül voltam, az árnyékomra pedig szükség volt. Így szerencsésen megmaradtam. A kocsányos tölgyesek meg egyszerűen kiszáradtak, eltűntek. Az addig bővízű gémeskutak vize pedig elapadt. Amikor 50 évgyűrűm lett, akkor a gyökereimet már lejjebb kellett eresztenem ahhoz, hogy vizet találjak. Itt egy gyönyörű fehér szikes tóvilág hullámzott egykor. A fehér szikpatkák között karcsú gulipánok és kedves kerekszemű széki lilék fészkeltek. Egész évben lármás madárcsicsergéstől zengett a környék. A fiókák itt növekedtek a kiálló gyökereim között. Szép volt, igazi paradicsom, csak a héja zavarta meg a nyugalmat olykor-olykor. Amikor 90 évgyűrűm volt már, akkor egyszer csak gépek jöttek, emberek kiabáltak felém, és elkezdték az egykori szikes tavat kotorni. Mély és széles tómedreket alakítottak ki. Itt halastó épül, kiáltotta egy bőrkabátos kövér ember, majd markolók lepték el a környéket, és a csatorna vizét a frissen kimélyített és kiszélesített egykori tómedrekbe vezették. Teljesen más vízi világ alakult ki, mint azelőtt. Attól kezdve itt rendszeresen haláztak, hatalmas hálókkal húzták ki milliószám az ezüst hasú halat, pontyot, kárázt és harcsát, és alig maradt sekélyvízű tocsogó, ahol a vízimadarak fészket építhettek, vagy csak éjszakázhattak volna. Már 120 évgyűrűm van. Néhány éve kedves, gondoskodó emberek érkeztek ide, és próbálkoznak a hajdani változatos élettel teli vízivilágot visszaállítani. Én vagyok itt a legöregebb. Sokszor madarak pihennek meg az ágaimon, és mindent elmesélnek. Ott a távolban van egy új ellenségük. Nézzétek csak, mutatott recsegve a távolba. Azok a hatalmas fémből készült fák, melyeket hosszú vezetékek kötnek össze. A madarak azt beszélték, ha rászállnak, néha hangtalanul megsebzi őket, és lezuhannak. Sötétben vagy ködben meg egyszerűen nekirepülnek a szinte láthatatlan vezetéknek. Különös, de mióta itt állok, az én évgyűrűim vastagodnak, de azok a nagy vasfák nem nőttek semmit. Még az ágaik sem sokasodtak, sőt, levelek sem nőttek rajtuk. Nem tudom, hogy lehet levelek nélkül élni, folytatta az öreg fa. Nem, azok nem fák, hanem elektromos távvezetékek, helyesbített Soma. Áram folyik bennük, azért ráznak hangtalanul. Mondd meg a madárbarátaidnak, ne szálljanak többé a vezetékekre, kérlelte Soma a fát, de a fa már nem válaszolt. Talán nem értette, mi lehet az a távvezeték, meg áram. Míg a fűzfa meséjét hallgatták, lassan a madarak is megnyugodtak, és visszaszálltak a vizekre. Merre van a falu? Váltott témát Panka. Egyenesen abban az irányban, húzta ki egyik ágát a fűzfa, és érthetően megrezgette az ág végeit. A gyerekek a távolba néztek. Pont ott merült le a napkorong a puszta szemhatárán, vörösre festve az eget, amerre a fa mutatott. Nem sokára sötétedik, ideje indulnunk, szólt Panka, majd szemét a földre szegezve felkiáltott. Csak a napot kell követnünk, majd megsimogatta az öreg fűzfa törzsét. Köszönjük a menedéket, szólt Soma is, és elindultak a napnyugta irányába. A fa nem válaszolt, csak szelíden megreszkedtek a száraz levelek az egyik ágán, mire az a maradék pár összeszáradt levélke is lehullott,
hogy meleg takarót és otthont biztosítson a rovaroknak, a kisemlősöknek és a gombafonalaknak is. De ezt a gyerekek már nem látták. Szaporán szedték a lábukat, követve a puli lábnyomait a hóban. 8. fejezet. A legszebb karácsonyi ajándék. Ahogy a nap lemerült az égbolton, úgy kezdett leszállni az alkony lila ruhája, mint egy nagy fátyol. A levegő is hűvösebb lett, de a tempós gyaloglás miatt ez a gyerekeket már nem zavarta, csak arcuk lett kissé pirosabb, mintha tükrözték volna a horizont színét. Szerencsére a hó visszaverte a lemenő nap sugarait, így a naplemente sokáig mutatta az irányt. Ahogy közeledtek, megcsillantak az első falubeli fények. Végre! Sóhajtotta Soma. Sajnos nem lett meg Kondor, mondta Panka, és egy pár fagyos könycsepp gördült le arcán, amitől a fényeket úgy látta, mintha csillagok lennének a puszta közepén. Minden lámpának sugarai nőttek, és a közben feljövő valódi csillagok fényével keveredve szikráztak, szúrtak, vibráltak, mint megannyi karácsonyi gyertya. Ma van szenteste, vágta rá Soma, mintha látta volna Panka gondolatait. Szenteste Kondor nélkül. Némán folytatták az út hátra lévő részét, és beértek az ismert utcába, melyen annyiszor végigmentek már. Csak a lépteik alatt ropogó hó adott hangot. Gépiesen nyitották ki a kertkaput, és elindultak nagyapáik házának irányába. Abban a pillanatban ismerős vakkantás törte meg az ünnepélyes csendet. Kondor szaladt feléjük olyan gyorsan, hogy rasztás szőrcsomói szanaszét libbentek. Felugrott Pankára, és örömében jó hosszan végignyalta a kislány könycseppektől csillogó arcát. Somát körbeugrálta, majd mintha el sem tűnt volna, és mindig őket várta volna otthon, szokása szerint szemrehányóan 2 vakkantott, és berontott előttük a házba. Panka Soma nyakába ugrott örömében. Ez a legszebb karácsonyi ajándék, súgta Soma fülébe. Majd mindketten Kondor után szaladtak, szinte bedöntve az ajtót. Nagyapó a kemence előtt ült, és felnézett a berohanó sereg láttán. No, hát meggyűjtetek, mi? Majd huncut nézéssel rájuk kacsintott. Tudtam, hogy estére megérkeztek, mosolygott a bajusza alatt. Honnan tudtad? Kíváncsiskodott Panka. Hát Kondortól, nyugtázta bölcsen. Hisz nagyapó végig tudta, hogy a gyerekek merre járnak, ugyanis a szomszédos tanyán élő nénik, bácsik és csaholó házőrzőik mind szemükkel kísérték és őrizték a 2 keresgélő gyermeket. Mire a gyerekek hitetlenkedve megszólalhattak volna, nagyapó megfordult és kiment a konyhába, mint aki befejezte a mondandóját. Szűkszavú ember volt és nagyszívű. A konyhából meleg kalács illat szállt kifelé, és nagyanyó dúdoló hangja hallatszott. Mennyből az angyal lejött hozzátok, pásztorok, pásztorok! Táncot járt a gyertyák felfellobbanó lángja, mely izzó ragyogással töltötte meg a nagyszülők apró házikóját. Varázslatos csillagos égbolt és puha hótakaró ölelte át a tanya fehér falait. Bent a kemence tüze ropogott. Kondor türelmetlen csaholása, nagyanyó, nagypapa, Panka és Soma meghatott szüleinek ölelése várta a piros pozsgás arcú gyermekeket.